Sziasztok, itt egy Labi, és ebben a videóban be fogom mutatni nektek a legújabb szerzeményeimet. Nemrég volt nagy kedvezmény a régiójátékban az első és második szériás Little Pet Shop szettekre, és ennek alkalmával beszereztem mindent, ami még nem volt. A zsákba macskákat már megjelenésükkor egyből beszereztem, így azok nem lesznek benne, a többi szettek lesznek jellemzően benne. Mutatom is, hogy miket szereztem be az elmúlt napokban. Megvannak a kempinges szettek, ez a téli szett, a másik téli szett, ez még egyszer, mert ilyen formában még nem vettem meg, csak zsákba macskában. Aztán a Pet Influencer szett, akkor a csöves csomagolású szettek, még egy Pet Influencer szett, ami még az első szériából ugye hiányzott. Aztán a második szériából a Hotel kiadás, és természetesen az összes második szériás páros szett, ez a 4 darab, ugyebár. Itt látszik a doboz hátulján, hogy ezek vannak, és egyből lecsaptam mindegyikre. Igen. Na. Tartsatok velem, csomagoljuk ki őket közösen. A csomagokat már előre kinyitottam ollóval, hogy ne itt kelljen a videóban bénáznom, mert így is biztos eleget fogok bénázni. Szóval, igen, kezdjük is. Először is nézzük ezt a camping szettet, amiben ugye a panda, a kis róka és az a madárka van. Jár hozzá egy jó kis háttér, amit biztosan megtartott, és felhasználok majd. Azt is oda ragasztottam. Jó, akkor nem is szedem szét. Ehhez a szetthez a pandához való kártyát kaptuk. Rásegítség kell, és igen, a kemping sátunk már meg is van. Itt a kis pandacska.
cuki lett. Van még kis májka cukor, cukor valami. Szuper! Ezen kívül kiegészítőként van ebben a szedben egy kis fatönk. És még egy hálózsák, egy papír karton macskával. Igen. Úgyhogy ez a szetthez szóval 3 állat jár. Úgyhogy igen. Ez ott úgy csak karton. Nem jó. Na jó, nézzük a következőt. Hátterét meg is tartom, ezt úgy jó kutat. Na, következő. Egy Pet Influencer set, még az első szériából, amit még nem volt alkalmam eddig beszerezni, de most már megvan minden is. Hát, ez sokkal könnyebben kijött, és egész jó. Egy muszika jár hozzá. Úgyhogy eleve a igen. Igen. Jár hozzá egy kis fésű. Egy ilyen fésű. Ilyen egyszerűbb. És természetesen még egy hajszárító is. És van neki kis saját kis hátterük. Nagyon jó. Ezeket biztos mind megtartom.
a gyűjtős papír. Igen, ez azóta már még megvan. És a kutyushoz járt kis kártyácska. Roblox volt. Igen. Esetleg valaki érdekel, de én már nem játszom, engem a figurák érdekelnek igazából. És következő. Másik pet influencer set, a madárral és a másik kutyuskával. És elvileg a kutyához járnak egy kártyácska. Szóval, ja, meglátjuk. Ennek ilyen zsúros háttere van, nagyon jó pofa. Szerintem ennek a kutyának nagyon szép színei vannak. Látszik a fején, hogy kicsit sminkeli magát, ugye itt így kis rózsaszín, lilás árnyalatok. De pont illik ehhez a szethez, hiszen ez influencer set, a influencerek meg pont ezt szokták csinálni. Ennek a madárnak is szép, erőteljes színei vannak. Semmelyik figurákon nem láttam már hibákat, szóval vagy jókat választottam, vagy tényleg javultak már a minőségük a figuráknak. Igen. Az a kiegészítő elugrott, azt most úgy nem keresem meg. Majd meg lesz. Szóval egy ilyen nyitható, csukható kis ajándékos dobozka jár hozzá. Ötletes. Második szériának tényleg jobb kiegészítőket adtak már. Kis sajt almával. Akkor ilyen gyümölcsös tálka. Nagyon királyak lettek. Igen, itt a festőpaletta, aminek az ecsettje ugye az előbb elpattant, úgyhogy azt most nem tudom megmutatni nektek. És itt a gyűjtőfüzetkém, és a kutyushoz járt valóban a kártyácska. A Roblox kód, akit érdekel, hát ha valami játék, vagy pluszpont jár érte, és nézzük, hogy mi van még. Na, itt van az egyik téli szett, az 5 darab figurás. Igen, szerintem ebből a szettből a farkas a kedvencem. Annyira jól néz ki. Engem mondjuk speciál konkrétan az alkonyatból a Jacobra emlékeztet, de az más. Na nézzük, ezt egyszerűbb, ha alulról nyitjuk. Igen. Ez szétjött. Na jó.
És itt. A háttér megint nagyon szép lett. Ezekkel a hópihékkel és fenyőfákkal megint megtartjuk. Na, nézzük a figurákat. Kezdem a lóval. Igen. Ez már már sokadik lovam, mert már az első szériából is volt, meg itt egy első szériás lovacska. Szóval ugyanaz a figura igazából. De, igen. Csak más a festése nyilvánvalóan, de igen. Nagyon szép az LPS lovak, annyira szeretem őket. Ja. Akkor nézzük a farkast. A farkasból is van már egy-kettő. De ez a barna szín szerintem, nem mondom, hogy jobb, mint a szürke, de annyira erdei farkas. Nagyon jól néz ki. Valahol ebből is van. Fogalmam sincs, merre van, nem tudom, ez még ez. Akkor nyuszikából is már rengeteg van. Már az első szériában is volt, másodikban is. Egészen sok festésben láthattuk. Igen. A villám az egyik leggyakoribb, mint amit még így rászoktak a figurákra festeni, de szerintem ez ilyen Harry Potter-es. Van egy kis maci. Ez a maci már megvan barnába, meg még a régi generációkból is megmaradt. Ez egy cuki kölyök. Rögzítője. Hát, valahogy olyan, mint egy csillámlana, de közben mégse ilyen metálos. Baromi jól néz ki. Csak kis csillagok, meg hópihék a szeme fölött, hát nagyon jól néz ki. Na, utolsó figura, ami ebbehez a szethez tartozik, az egy baby pingvin, kis csillaggal a szemén. Cuki. Nagyon cuki. Nem ül meg, de igen. És egészen sok kiegészítő járt hozzá. Először is egy ilyen hókupac. Igen, ez már a harmadik hókupacom. Igen. Egy kis gumicsont. Vödörből is jó sok van már. Nem baj. Még biztos jó lesz valamire. Ilyen kulacsom is van csak más színben már a dzsungelszedből. A sál, ami az adventi kalendáriumban is volt már. És egy kis halácska. Hát, az is elpattan. Na jó, majd összeszedem, itt teljesen rakás lesz a videó után. Nézzük is a következőt, sőt, majdnem lemaradt ehhez a szethez, a téli 5 darabos szethez, a nyusziról kaptunk kártyát. Hát a farkasnak jobban örültem volna, ha arról kapunk kártyát, ha már csak egy kártya van, de a nyuszi is cuki. Gyűjtéspapír, a szter, és Roblox kód. Ha el tudja olvasni, meg látjátok. Ja.
Ja. És a második téli szett, amiben a Jaguar van, ami amúgy annyira nem is fehér, mint néztem, inkább kicsit szürkésnek tűnik nekem, vagy csak nekem, nem tudom. Igen, itt van egy újabb medve, megint barnába, ez már egyszer meg volt az adventi kalendáriumban, viszont ez meg ez a figura nem, úgyhogy igen, lesz egy-két duplám, de nem baj, minden figurát is akarok, szeretnék. Kell a gyűjteménybe. Ez igen. Igen. És íme a másik sátras szett. A téli sátras. Na jó. Kezdem a farkassal. Ilyen fajta figurám sem volt. Jó, ilyen se, de ezt jobban vágytam már. De szép vagy. Nagyon jó. Nagyon jó. Igen. Akkor itt a hófehér jaguár. Szerintem fantasztikus. Igen. Cukik. És a medvepocs. Igen. Ilyen kis pihék a fején, nagyon cukik. Na, kiegészítőből itt rengeteg van. Megint van hókupacunk, ilyen szemhúzónk, van hójetskink is van, csont, meg tűz. Jó, sokkal mindenki találja. Na, nézzük. Minden elpárul. Jaj. Majd valami zenét rakunk alá, aztán így jobb lesz. Szóval így. És így húzzuk. Jó. Maci is ráül. Farkas húzza. Tök jó. Na, megvan. Megszereztem a jetskit. És a jaguár meg akkor jetskizik. Nagyon király. Van még a szethez egy sapka, ami szerintem csak a farkas. Ó, neked meg olyan nagy, hogy fordítva is löcsög rajtad. Nézzétek meg, hát hogy löcsög ezen. Nem baj, azért cuki. Ez jaguár. Hát, de neki meg nem látszik ki a feje, a szeme. Nem, ez a farkasra jó. Ez a farkasnak a sapkája. Van egy kis csontocska a szethez még. Egy kis tábortűz. Ez cuki, csak nincs hozzá, illecukor, ez a fura. Nem baj. Na, szedben meg van. Még egy hókupac. Már tényleg annyira szerintem hócsata lesz.
Egy kis termosz is jár eszedbe. Ahhoz egy bögre. Ez mégsem csinál. Ezek a kis kettes halkonzervek szerintem túl picik. A 3-as régen jobban szerettem. Ez tényleg kis körömnyi méretű kis kiegészítő. És itt van a sátor. Igen, a legnagyobb kiegészítő a szetből. Baromi jó. Hát. Jó ez a szett. Igen. Ja, na, kártya. Nem maradjon a kártya. A Jaguarról kaptunk kártyát. Ez a 109-es figura. Még mindig jól néznek ki. Gyűjtős papír. És sikerül megszerezni Roblox kód. Ja, ennyi. Kövi. Na, a következő, az első és második szériás, csöves csomagolású szettek. Igen. Na, úgy van, hogy ez az első szériás, ezek pedig második szériásak. Igen. Van egy sirály, egy vibra és egy nagyon cuki kutya. Új kedvencem lett. Na nézzük is. Tadá! Igen, előre kinyitottam a tetejét, hogy ne bénázzak annyit, még ha ennyit bénázok itt van. Ezt is. Itt a... Hát ő nem tudom milyen fajta spániel, mert hosszú a füle, de inkább golden retriever. Hogy ennek a keverék. Nagyon cuki. Van egy vidra, ami már másik zsákból macskából szerintem már megvan, de nem baj. Muszáj megvenni mindent, mert ez a kutya nem volt kapható külön, úgyhogy megvettem az egész szettet, mert ez nincs meg belőle, függetlenül, hogy ez a kettő meg volt. Itt a vidra. Nagyon cuki. És van még egy sirály is. Sirály király. Nagyon jó. És természetesen mindegyikhez járt egy kiegészítő. Amit tudom szedni. Egy gumicsont, ami hát tényleg gumiből van. Vicces. Na, ez volt a kutyáim nyilván. Van egy madarunk, vagy egy halunk. De jól belerakták a kiegészítőket. Meg van egy ilyen kis halacska. Ez a vidráé. Az alma. Ebből is már jó sok van, mert azért tucat kiegészítő lett. És kátya. Gyűjtős papír, Roblox kód, nagyon jó. Szóval itt a kutyushoz kaptunk kártyát, nagyon cuki. Nagyon cuki. Gyűjtős papír, mindenképp szükséges. És Roblox kód. Ja. Töri! Itt halmozódik a nép. Csori. Halomba van. Na. És majd rendbe rakom őket. A polcra is tudnak kerülni, ha az Isten is úgy akarja.
Na, következő szett. A zebra, az oroszlán, mondjuk őket egymás mellé rakni, merész dolog, és a pávián. Ja. Na nézzük. Ja. Szuper. Amúgy az a vicces, hogy zebra, de igazából ez egy csacsi alap. Lehet, hogy fekete-fehér és csíkos, bár a fején érdekes ez a csíkotás. De Fila az nagyon hosszú. És van nekem csacsi figurám még a korábbról. Nem kis technikai szünet. Igen, itt a zebra, ami igazából csacsi alap, mert hosszú a füle, de így is nagyon cuki. Hozzájárt egy pálmaleveles kosárka. Akkor van még itt egy oroszlán. Ő is nagyon cuki. Ez egy sima tálkajár, pedig hús kéne, hogy járjon, na mindegy. Ilyen, olyan, mint a háziasítat lenne. És itt a pávián. De cuki. Fú, de jól néz ki. Csillámlik ő is. Nem tudom, mennyire látszik itt így. Itt a haja, ez nagyon csillámlik. Valóságban is. Ja. Nagyon. Ja, hozzá egy ilyen kajazacskó járt. Szóval, ja. Nagyon jó. Ilyen gyűjtéspapír, és itt a páviánhoz adtak kártyát. Ja. A Roblox kód. Ja, na. Jött a következő. Úgy halmozzuk, aztán majd elrakjuk. Na, utolsó csöves csomagolású. Nyuszi, a harkály és a baby mókus. Igen. Nézzük a nyuszit. Igen, nyusziból is már van néhány, de ez a fekete-fehér, ez nekem nagyon tetszik. Ez olyan kis elegáns és komoly. Tuti valami jó szerepet találok ki nekem is. Na, most valamit jutottak eszembe. A cuki. Na. A nyuszihoz egy ilyen kis ivókaját. Hát ilyen. Akkor a kiegészítőkért jobban meg kell küzdeni, mint magáért, a figuráért. Nagyon jó. Igen. Akkor nézzük a harkáit. Ez is nagyon cuki. Bár nekem nagyon sötét a színe, szóval ez így valami barnás, vagy bézses, vagy fekete, de a fekete is. Nem tudom, mi lett volna ehhez jó szín ezen. Neki egy ilyen kis mogyorós, popcornos valami járt.
érdekes. Utolsó a bébi mókus. Igen. Hát ő nagyon kis kajla. Kis cuki. De jól néz ki. Igen, és a mókushoz almaját. És igen, a hátán ott van. Nézzük. Ez is. Na, gyűjtéspapír. A kicsit meggyűrődött, vagy meghajolt, nem gyűrődött. Musicalhoz kaptunk kártyát. Tök jó lett, tök jó is padon úgy. Ilyen papás lett az egész. Ugye a gyűjtőpapírt is mindenképp meg kell mutatni. Nincs olyan, hogy egy szethez ne járt volna. Fontos. Igen. És Roblox kód. Annak kell. Na. Igen. Na. Maradt a hotel. Igen. Ez egy nagyobb szett. Igen. 6 állat és 2 exkluzív. Ja nem. De. Igen, mert ez azért érdekes ez a szett, mondom közben, mert ugye ez a második széria. Ez a második szériás füzetre. És hogyha végignézi valaki, akkor a bennük lévő figurák nincsenek benne. Nem mindegyik, helyesbítek. Mert a kutyus pillanat, fordítva, amit jobban látszik, ez már más szettben kapható volt, ez már meg is van, ez is dupla lesz. Ez is megvan másik szettből, még a cica meg a kutya is megvan más szettből. Úgyhogy igazából nem igazán van újdonság, ugyanakkor ez a 2 figura, ez új. Ez más szettben nincs, csak a hotelba, hogyha ez kell, akkor meg kell venni az egészet. És nyilván egy gyűjtőnek minden kell, szóval igen. Viszont ezzel így nem is lenne önmagában baj, mert gyakran van, úgyhogy vegyesen vannak a figurák. De hogy nincs benne a füzetbe konkrétan az a láma és az a delfin, az úgy már egy érdekes. Ha végig is nézik, most így végig tavasztam, hogy végigfúztam előttetek a papírt, de hogy nincs benne. Na mindegy, akkor is. Ezt a papírt itt így le kell szedni róla, itt így. Ó, még a háta is. Ó, így viszont akkor az hátlap is volt egybe. Aha, nem csak így összefogja, hogy nem jöjjön ki, hanem az a hátlap is. Ez volt. A háta valójában így néz ki, ha kicsomagolt. Hotel. Meglepő módon. Szóval lássuk is. Most lesz érdekes. Tadá! Kicsit. De nagyon jó. Nagyon jó lett. Kis kapok, ahogy ezt vártuk. És ilyen kis papír zacsikba van. Mint az adventi kalendáriumban. Is tök jó volt. Az de szép volt. Na nézzük is. Az első, amit kinyitok, az ugye a delfin, ami még nincs meg. Jó ez a szín. Nagy kedvencem a kék szín egyébként is. De mondjuk a sárga az kicsit előtt. Azt lássuk be. Fehér lehetett volna, vagy világos kék. Ez ilyen agresszív sárga. Na mindegy, ez van. Ja. Akkor következő, ez is figura lesz. Csarok másik oldalról nyitok. Itt nincs lux. Itt a kutyus. Jó, ez a kutyus már megvan valahol.
Jó. Igen. Hát szerintem egy nagyon szép figura, mondjuk kicsit hosszúnak tűnik. Akkor vagy csak nem. Tök szép. Hibátlan. Neked is lesz egy jó szereped, már most tudom azt most. Akkor ez kiegészítő lesz, ez picike. Igen, egy kis pokon. Tök jó. Mondjuk ilyen nem is van már, szóval ez is ilyen. Na mindegy. Nem baj. Ez egy kis ücsi. Jó, ebből is már annyi van. Vagy 10 ilyen, már biztos van. Mindenféle színben, tudom én miben. Aztán, hú, ez jó pici lesz, ez így nem is értem. Mi ez? Jó, ez is volt ekkor, ja, ez a pizza szelet, hát igen. Ilyen mini pizza szelet. Ja. Na, itt majd ezt a végére hagyjuk. Igen, ez lesz a cica. Ez a cica már harmadjára van meg, nem baj. Vagy átfestem, vagy csere lesz. De igen, RPS-eket is tervezek majd a jövőben festeni, úgyhogy igen. Na, és a látható figurák. Ugye a Camillon, nagyon jó, rosszul szedtem ki. Igen, a Camillon, ami már meg volt ugye, de akkor is kell. Kell minden is, minden szett is. Igen. Már zöldbe is van, lilába is van. Úgyhogy, ja. Akkor... Igen, ez a sok műanyag. Istenem. Igen. Van egy ilyen kis énekes motorunk. És itt van. Hát érdekes szín. Ez az erős pink, ezzel a kékkel, emlékezetes, intenzív színek. Bár valami természetesebb jobb lett volna, de ez csak az én véleményem. Nem, utolsó, a kártya meg a kárvé. Igen. Ja, igen, ez lesz a láma. A lámáért is oda vagyok. Lámából is ez már a harmadik fajta. Van egy sima szürke, egy rózsaszín, vagy inkább lila akkor inkább lila, és ez a rózsaszín. Igen. Jó szép. Kis nyereg is van festve hátára. Igen. Tök jó. Ja. Szóval ehhez a hotelsethez ez a 6 figura járt. 3 kiegészítő, ha minden igaz. És egy gyűjtős papír, még az első szériás szín. Közben meg ez egy... bocsánat. Közben ez már egy második szériás elvileg. Mert mindjárt visszanyúlok ez volt ugye rajta, ez a medve, panda, és ez a kék, ez a kocka szemű füzetkéből meg, hát ez érdekes. Ez érdekes. De itt meg mindent kihúztam. Jó, tudom, ez első szériás, és ez is, és már más szettekben meg volt, és ebbe is belerakták. De a delfin és a rózsaszín láma az se ezen a papíron, az első szériás,
se egy második szériás papíron nincs rajta, szóval ők ilyen, ne keresd a gyűjtőpapíron, de vannak figurák. Úgyhogy örülök, hogy vannak ezek a figurák, mert ez nagyon szépek, de miért nincs a gyűjtőpapíron? Akkor már vannak más figurák is, amik nincsenek a gyűjtőpapíron, és akkor úgy kell külön vadászni? Ez nagy vadászat lesz. Na. Ehhez a szetthez a Kameleonról kaptunk kis kártyát. Nagyon jó lett. És a Roblox kód. Na jó. Lakosság menj vissza hotelszobájukba. Na jó. És na jó, ennyi volt már ez a videó. Örülök, hogyha megnézted, és ha tetszett, akkor ne felejtsd el lájkolni. A jövőben tervezek még több unboxing és sorozatvideót is, szóval igen, lájkold és kövess be, ha érdekel, és sziasztok!